Sziasztok! Leonardo vagyunk, és szeretnénk meghívni titeket a webináriumra. A webinárium célja, hogy bemutassuk nektek a biomassa alapú gazdaságot itt van Magyarországon, illetve a hozzátartozó karrier lehetőségeket és a szektoron belül még a hozzátartozó fenntarthatósági témákat is. A webinárt március 13-án reggel 10 és 11:30 között tartjuk. A társszervezők a Báj Zoltán Non-Profit, a RCISD és az Önki. Ott találkozunk. Sziasztok! Sziasztok! Az RCSD-ben számos a fenntarthatósággal kapcsolatos kutatási projektet valósítottunk már meg, ezért vagyunk itt. Jelenleg futó projektünkben pedig a Biolog projektben, ami 13 ország részvételével zajlik, azt vizsgáljuk, azt kutatjuk, hogy a helyi gazdaságfejlesztésben milyen szerepe lehet a megújuló energiaforrásnak, ezen belül is a biomasszának, különösen ami a szociális kérdéseket illeti. Bioeconomy Changemaker Fesztivál részeként az Európai Bizottság és 23 ország részvételével zajló projekten belül jön létre. A Báj Zoltán Kutatóközpont egyik kiemelt kompetencia területe az agráriumhoz kötődik, mivel már közel egy évtizede valósítunk meg a biomassa alapú gazdasághoz kötődő projekteket, kutatásokat és fejlesztéseket, és nyújtunk szolgáltatásokat ezzel kapcsolatban a partnereinknek. A webináriumon találkozhattok a terület szakértőivel, és megismerhetitek az egyik nemzetközi projektünket, az Engage for Bio-t.